Üdvözlök mindenkit, Necrocrim vagyok, és jöjjön Mirázs, egy nagyon jó kinéző karakter, nekem legalábbis nagyon tetszik. Viszont rátérve arra, hogy hogyan is kell kiformolni, szépen elmentek a marketbe, és megveszitek a blueprintjét, a Hidden Message blueprintet lecraftoljátok, és a kódexben, az űrhajódon mindezt aktiváljátok, és lehet érte menni. Na most az érdekessége annak, hogy nagyon macera kiformolni, mert találós kérdések lesznek, és azokat a találós kérdéseket meg kell fejteni, amire megfejted, addigra meg idegbajt kapsz, úgyhogy egyet javaslok. Hál' Istennek voltak már ügyes emberek, akik mindezt megfejtették, ezért ugorj el a Wikipédiára és nézd meg, hogy hova kell menni mindegyik alkatrészért. Nem nehéz küldetésre, 20-as szintű ellenfelek, de amit kapsz cserébe, az egy nagyon-nagyon jó warframe, és egy elég OP warframe, szólóban és csapatjátékban is nagyon jól tudja segíteni a csapatot. Na, képességeire rátérve. Hall of Mirrors az első képesség, egy ilyen legfeljelettebb szintjén 4 ilyen hologramot hoz létre, ami ad neked egy 20%-os damage bónusz magyarul, de miki vicces, mert hogyha például ha lősz, akkor 5 előttök egyszerre, mert a tükörképed is lő, és annak is van egy damage-e. És nagyon effektív tud lenni ez mindez robbanó fegyverekkel, higgyetek el. De amúgy minden fegyverrel ez a Hall of Mirror tök effektív tud lenni. 25 másodpercig tartsz, nagyon hosszú ideig, és azon kívül, hogy damage bónuszt az elvonja az ellenfelek figyelmét, egyszerűen nem lőnek rá, mindenre lőnek, csak nem rá, tehát a hologramra lőnek, tehát ultimate kényelem akármilyen szinten nagyon jól jön. Hogyha nem azért, hogy elterelje az ellenfeleket, mert egy-egy golyó be fog találni, és mindig be fog találni, hanem azért is, hogy maximálisan elterelje az ellenfelek figyelmét, hanem azért, hogy damage bónuszt kapsz, és iszonyat damage bónuszt kapsz, és az nagyon jól jön. Ez egy olyan képesség, egy Warframe-nél az első képesség, amire kötelező szinte kihúzni a Mirást, azt kell, hogy mondjam. Szóval időre érdemes a Mirást húzni. Alapból is 25 másodpercig tartom, egy nagyon jó dolog, mert a Warframe világán belül egy hosszú idő, de ahhoz, hogy ne kelljen folyamatosan törődni, azzal érdemes például kihúzni egy percre. Én legalábbis megtettem az én buildemben, de ezt majd meglátjátok. Na most. A második képessége az, ami igazából így úgy nézem, hogy haszna vehetetlen a Mirázsnak. Túl sok macerát vesz igénybe ahhoz, hogy aktivált. Ez Slate of Hand a neve. Nem tudom, hogy miért, mert gyakorlatilag ilyen csapdákat rak le különböző tárgyakra, ami a közelben van, és akkor ez gyakorlatilag 18 másodpercig csapdába ejti az ellenfelet, és 40 méteren, 40 méteres rádiuszban. Taktikus játékosoknak ajánlott, azt kell, hogy mondjam, akik így jobban átlátják a pályát, vagy neten egy defense mission, mielőtt elindul a kör, itt ott lehelyezed, és akkor így távol tartod az ellenfelet, de annyira észrevehetetlen maga a képesség, hogy elfelejtett használni, és nem is annyira kár érte, hogy őszinte legyek. De nagyjából ez a lényege az második képesség. Neki becsapdázza a dolgot, aztán hajrá, menjetek bele, aztán 18 másodpercig ott lesznek fogva tartva, vagy na mindegy. A harmadik képessége az nagyon jó képesség, mert hogy elkapcsolásnál az történik, hogyha nappali fényben állsz, akkor kapsz egy 200%-os damage boostot. Nem csak te, de a társad is közelben vannak, hogyha be van rakva a Total Eclipse nevű augment mod. Szóval a Mirázs nagyon jól jön, hogyha egy nagyon hosszú wave-ű, például defense-re akarsz menni, és van melletted egy mesa pölött. Mert a mesa megkapja ezt a 200%-os damage boostot, és hogyha még egy kis erőre is van húzva, akkor még többet, akkor nagyon sokáig ki lehet bírni ezzel a képességgel, folyamatosan be van kapcsolva. Egy problémája van, hogy 5 méteres körzetbe kell állni a Miráshoz, és akkor megkapjátok ezt a damage boostot, nagyon hasznos. Ezt tapasztalatban mondom, kurva jó. És maga, hogyha nincs bent az augment mod, ez az Eclipse azt csinálja, ugyanúgy kapsz egy damage boostot, de csak te magad kapsz egy damage boostot a nappali fényben, ez hogyha
árnyékban lesz, akkor nehezebben fognak tudni eltalálni. Ez egy olyan képesség, ami szintén folyamatosan be kell legyen kapcsolva. Az 1-es-3-as, 1-es-3-as, tehát így érdemes mászkálni mirázsra, aztán azt se tudják, hogy mi van az ellenfelek. Tehát azt se tudják, hogy merre vagy, hogy melyik vagy te, és hogy eltűntél, vagy nem tűntél el. Nagyon hasznos mind a két képesség, az 1-es és a 3-as. Érdemes folyamatosan őket bekapcsolva hagyni. Na most ezért, hogy bekapcsolva hagy folyamatosan őket, effektivitást is érdemes elérni mirázsnál. Ultimate képessége, a Kamehame, na jó, Prism, tök jó, csinál egy ilyen Kamehame Disco Gömb, így ellövi, és hát így csíkok össze-vissza, ami sebzi az ellenfelet, így röviden leírva, de nem is ez a leghasznosabb képessége, hogy jól néz ki, és hogy sebzi folyamatosan az ellenfelet, és emiatt netán érdemes erőre húzni egy kicsit, hanem az a leghasznosabb képessége, hogy 15 másodpercre maxon, 15 másodpercre megvakítja az ellenfelet. És ez minden. Tehát így ellövöd, és az ellenfél megvakul, bekapcsolod a Total Eclipse-et, és te és a társaid, ahol vannak, mindenkit kinyírtok. Nagyon hasznos. Gondolod, három olyan képesség, aminek van egy időfüggvénye, és ordít a mirázsról, hogy időre húzt ki, és tényleg érdemes időre kihúzni, effektivitásra kihúzni. A range-et nyugodtan felejtsétek el, mert az ultimate képessége még fele akkor a range-en is hatalmas távolságon fog tudni takarítani, és mint mondtam, megvakítja az ellenfelet, miután felrobban, mert felrobban ez a gömb egyébként, megvakítja az ellenfelet 15 másodpercre, és az nagyon-nagyon-nagyon hasznos tud lenni. Na, ennyi lett volna a mirázsnak a alap képességei. Nagyon jó warframe, nagyon szeretem, csak néha elfelejtem használni, de amúgy tényleg egy OP warframe, és talán az engem speckó, az zavar egy kicsit, hogy túl OP. És olyan egy kicsit, mint a Loki, így gyorsan megunod. Mert hogy túl OP, így elveszi egy kicsit a kihívást a játékból, de azt kell mondjam, hogyha ezt keresed, hogyha ezt a kis kényelmet keresed, akkor a mirázs az teljes mértékben a te warframe-et. Most viszont jöjjön a modolása. Nos, mirázs modolását tekintve, amit látjátok, nekem már van benne egy forma, amit követni fog még legalább kettő. Egyrészt, hogy feloldjam ezt a modot, másrészt, hogy szépen kényelmesen az összes mod kifolozva, ahogy illik beleférjen, de legalább egy forma még biztosan lesz benne. Szóval, Energy Siphon, mert ugye az fér bele az aura módjába, és mindig jön egy kis energia. Narrow-minded a plusz időér, és Vitality, ugye lejjen némi élete, Constitution. Total Eclipse, ugye az Augment mód, amiről beszéltem, nagyon jól jön. Ez egy afféle build csapatra és szólóra is, mivel hogyha időre húzod mirást, elég jól bírja szólóban is. És hogyha netán megfeledkeznél arra, hogy folyamatosan váltogass a két build között, hogy melyik csapat és melyik szóló, így aztán benne van nekem a Total Eclipse is, és hogyha netán úgy adódik, hogy mirázsra vagyok egy defense-en, és ott egy mese, ott van akárki, akkor aki beáll az 5 méteres hatósugarába, amikor ellövöm az Eclipse-et, a harmadik képességét, akkor részesülnek egy 100%-os sebzés bónuszból gyakorlatilag. Vagyis hát nem csak sebzés bónusz kapnak, hanem hogyha árnyékban vagyunk netán, akkor ugye akkor nehezebben is találják el őket. Hatékony egy képesség és hatékony egy mod gyakorlatilag. Például a mesa az nagyon jól jön, nagyon jól részesül ebből ennek a modnak a segítségével, nagyon jól bírja a 20. év után és akár egy T4-en gyakorlatilag. Continuity, hogy még tovább húzzam az előtt, Streamline, hogy megmaradjon némi effektivitás, ne kerüljön túl sokba elkapcsolni azt a képességet. Intensify, hogy az ultia is hasson azért egy kicsit, és gyakorlatilag azért, hogy jobban feltartsa a tömeget a crowd control képessége miatt. Flow, csak azért, hogy legyen miből dolgozni gyakorlatilag. Ennyi lett volna. Semmi extra, azt hiszem semmilyen nagy csodát nem kell leművelni a mirázsral. Az ember kihúzza időre, akkor egy nagyon jó kis frame-et kap, elég elpusztíthatatlan, akárhová el lehet vinni. Az egyes képessége, kivétes egy olyan warframe, ahol az egyes képesség tökéletesen jól működik. Nos, ennyi lett volna, köszönöm a figyelmet, sziasztok!